Nagy tisztelettel és sok szeretettel köszöntök mindenkit január 22-én, a Magyar Kultúra napján. Mielőtt azonban ehhez a témához fognánk, úgy érzem, hogy feltétlenül meg kell emlékeznünk a magyar kultúra egy jeles alakjáról, akinek a születése szintén 1823-hoz, de a 22-23-as év szilveszter éjszakájához kapcsolódik. Petőfi Sándorról van szó, időhiány azonban talán majd sikerül többet is beszélni róla. Most egyetlen egy versét és egy megzenésített dalát hallgassuk meg. Mondád, anyám, hogy álmainkat éljen te festi égi kéz, az álom ablak, melyen által lelkünk szeme jövőbe néz. Anyám, álmodtam én is egyet, nem fejtenéd meg, mit jelent? Szárnyim növének, s átrepültem a levegőt a végtelent. Fiacskám, lelkem drága napja, napomnak fénye, örvendez, hosszúra nyújtja élted Isten, álmodnak boldog titka ez. És nőtt a gyermek, lángra lobbant meleg keblén az ifjúkor, s a dal malasztos eny a szívnek, midőn hullámzó vére forr. Lantot ragadt az ifjú karja, lantjának adta érzetét, s darszárnyon a lángérzemények madárként szálltak szerte szét. Égig röpült a bűvösének, lehozta a hír csillagát, és a költőnek sugarából font homlokára koronát. De méreg a dal édes méze, s mit a költő a lantnak ad, szívének mindenik virága, éltéből egy-egy drága nap. Pokollá lett az érzelem láng, és ő a lángban martalék, a földön őt az életfának csak egy kis ága tartja még. Ott fekszik ő a halálos ágyon, sok szenvedésnek gyermeke, s hallámit a szülő bús ajka kínjának hangján rebege. Halál, ne vidd el őt karomból, ne vidd el korán a fiút. Sokáig érte őt éltetni az ég. Vagy álmunk is hazud? Anyám, az álmok nem hazudnak. Takarjon bár a szemfödél, dicső neve költő fiadnak, anyám, soká örökkön él. Miért kérdezed, hogy mit tegyen, aki késő jött közénk, de sajnos már lélektelen? Miért kérdezed, hogy merre jár, aki elvakultan indult el, s most új csodára vár? Miért kérdezed, mi vár még rád? Tudod, hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. Miért kérdezed, mi lesz a tét? A költő így felelne rá,
ha köztünk élne még. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Van-e más, amiben hiszel, ha már nem marad semmi sem? Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Visz az út valami felé, amin nem volt még talán sosem. Nincs új világ, a régi él tovább, de hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. És akkor most január 22-éhez, a magyar kultúra ünnepéhez térjünk vissza. Ha az értelmező szótárban megnézzük a kultúra szó jelentését, akkor többek között azt látjuk, hogy az emberiség által felhalmozott anyagi és szellemi javaknak az összessége. Tárgyilagos, hivatalos meghatározás ez, természetes, a szótárnak nem kell érzelmi töbletet adni, ismereteket kell nyújtani. Ha hozzátesszük azt a jelzőt, hogy magyar, akkor megdobban a szívünk, másképp dobban a szívünk, legalábbis ez így lenne természetes. A magyar kultúra a mi legféltettebb, legdrágább kincsünk kell, hogy legyen. Egyrészt azért, mert ez a magyarság tényleges fennmaradásának a záloga, másrészt pedig azért, mert a magyar kultúra különböztet meg bennünket minden más néptől. Ezeknek a dolgoknak a tudata, és főleg az átérzése életünk természetes részévé kell, hogy váljon, azonban ehhez, hogy ez így történjen, ünneplésre is nagy szükség van, de az ünneplésen kívül én néhány dolgot megfogalmaztam, és lehet, hogy még ennél sokkal több is kell, lehet, hogy ez is fölösleges, de én úgy gondolom, hogy őszinte szívünk mélyéből fakadó nemzeti elkötelezettségre, nemzeti büszkeségre, erkölcsi tartásra, magyar szívre és magyar lélekre van szükség. Tudnunk kell, vagy tudjuk azt, hogy magyarnak lenni büszke gyönyörűség, magyarnak lenni nagy, szent akarat, azonban magyarnak lenni kötelesség és feladatvállalás is. Minden generációnak kötelessége az, hogy az elődök által fölhalmozott kezdetektől fogva egyre jobban szaporodó kultúrát megőrizze, gyarapítsa, és továbbadja az utána következő nemzedéknek, mégpedig ezt, hogy továbbadja, ezt én még kiegészíteném azzal a szóval, hogy emelt fővel kell tudni továbbadni. Ezen a napon fejet kell hajtanunk a kultúra teremtői, továbbvivői, őrzői előtt, akik elszánt akarattal sokszor kudarcokon is felül emelkedve harcolnak, küzdenek, mai jelenleg is, napjainkban is vannak ilyenek, harcolnak, küzdenek, áldozatos munkát végeznek, mert hisznek a munkájuk eredményében, és a hit abban, hogy eredményes a munkám, nagyon fontos dolog. És itt csak néhány gondolatot hadd mondjak el Vas Albertnek verséből, egyik kötetének, a Virágtemetés című kötetének előhangjából. Volt egyszer egy ember, aki az ő háza udvarán szobrot építette az ő istenének. De a szobrot
nem márványból faragta, nem kőből építette, hanem ezer apró homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Az emberek gúnyolni kezdték, és nevettek rajta, azt mondták, hogy bolond, nem az egész verset mondom, mert erre sincsen időnk, de ajánlom mindenkinek elolvasni. Egészen addig vártak, amíg jöttek a nagy szelek, és egyik szél sem döntötte össze, akkor az emberek még mindig csak nevettek, de mindegyik szél szépen kikerülte az oszlopot, amely hittel épült. És akkor az irigy emberek berontottak az ember háza udvarára, összedöntötték a szobrot. De az ember nem sírt, nem szitkozódott, hanem kiment az ő háza udvarába, és hittel a szívében kezdett úgy oszlopot építeni az ő istenének. És ezt az oszlopot most sem márványból faragta, nem kőből építette, hanem ezer apró csillogó homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Tehát a hitnek a szerepe. És akkor itt most szeretném, hogyha meghallgatnának néhány verset, ami a mi szerkesztett műsorunkba nem tartozik, de én nagyon-nagyon megköszönöm a gimnazista lányoknak és egy fiatal tanár úrnak, hogy vállalták azt, hogy mondanak verset. Tehát ilyen kis apró dolgokon is múlik az, hogy a kultúránk fennmaradását szolgáljuk. Műsoron kívül, vagyis a szerkesztett műsoron kívül, de ide tartozóan mindegyik vers az irodalom szeretete, a magyar kultúra tisztelete és szeretete. És most őket hallgassuk meg, mindenki egy szabadon választott verset mond el, és még egyszer nagyon szépen köszönöm ezt nektek. Pilinszky János, egyenes labirintus. Milyen lesz az a visszaröpülés, amiről csak hasonlatok beszélnek? Olyan félék, hogy oltár, szentély, készfogás, visszatérés, ölelés, fűben fák között megterített asztal, hol nincs első és nincs utolsó vendég. Végül is milyen lesz? Milyen lesz-e nyitott szárnyú emelkedő zuhanás, visszahullás a fókusz lángoló közös fészkébe, nem tudom. És mégis, hogyha valamit tudok, hát ezt tudom, e forró folyosót, e nyílegyenes labirintust, melyben mind tömöttebb és mind tömöttebb és egyre szabadabb a tény, hogy röpülünk. Köszönöm. Vas Albert, szeretném. Szeretném, ha egyszer az lehetnék, ami leginkább lenni akarok. Ha egyszer azt mondaná valaki, megsajnáltam a bánatodat, hitetlenségedet, háborgásodat, s neked adom, mi legdrágább neked, a sorsodat, az önéletedet. Neked adom a teremtésedet. Akkor azt mondanám, legyek erő, a végtelenség örök ereje, aki nem néz hátra csak előre, s nem hallja a múlt idők zenéjét. Legyek az őskor mítikus gigásza, aki számára nincsen vég, határ, hogy két karommal a világot rázzam, s a hitemet, az igazságomat belesüvölcsem, belekiabáljam. Eszme legyek, kirobbanásra kész, szent géniusz, hatalmas és merész, aki előtt a végtelen szabad. Erő legyek, kiben nem él az álom, ki győzni tudjon Olimposz csatákon, kiben jövendő, nagy világok élnek, ki a babonának és hitetlenségnek kiszúrja titokzatos küklop szemét. Erő legyek, nagy, alkotó erő, romboló, világokat teremtő, kinek lelkében eszmelángok égnek, s nem fél a halál sötét szellemének bátran, büszkén a szemébe nézni. Erő legyek,
jövő ködébe látó erő legyek, nagy eszmékért csatázó. Zengjem a ködös mindenségen át egy új teremtés király himnuszát. S ha majd egyszer az idő műhelyéből jönnek tüzesebb világhajnalok, tudjam, hogy élek, dalolok, vagyok. Szeretném, ha egyszer az lehetnék, ami igazán lenni akarok. József Attila, gyermekké tettél. Gyermekké tettél. Hiába növesztett 30 csikorgó télen át a kín. Nem tudok járni, s nem ülhetek veszteg. Hozzád vonszolnak, löknek tagjaim. Számban tartalak, mint kutya a kölykét, s menekülnék, hogy meg ne folytsanak. Az éveket, míg sorsom összetörték, reám zúdítja minden pillanat. Etes, nézd, éhezem. Takarj be, fázom. Ostoba vagyok, foglalkozz velem. Hiányod átjár, mint húzat a házon. Mondd, távozzon tőlem a félelem. Reám néztél, s én mindent elfelejtettem. Meghallgattál, s elakadt szavam. Tedd, hogy ne legyek így kielelhetetlen, hogy tudjak élni, halni egymagam. Anyám kivert, a küszöbön feküdtem. Magamba bújtam volna, nem lehet. Alattam kő, s üresség fölöttem. Ó, hogy alhatnék, nálad zörgetek. Sok ember él, ki érzéketlen, mint én, kinek szeméből mégis könny ered. Nagyon szeretlek, hisz magamat szintén nagyon megtudtam szeretni veled. Köszönöm. Tóth Árpád, jó éjszakát! Falon az inga lassú fénye villan. Oly tétován jár, szinte arra vár, hogy ágyam mellett kattanjon a villany, s a sötétben majd boldogan megáll. Pihenjünk. Az álomba merülőnek jó dolga van. Megenyhül a robot, mint ahogy szépen súlya vész a kőnek, mit kegyes kéz a mély vízbe dobott. Pihenjünk. Takarómon pár papírlap. Elakadt sorok. Társtalan rímek. Megsimogatom őket halkan. Írjak, és kicsit fájón sóhajtom. Minek? Minek a lélek balga fényűzése? Aludjunk, másra kell idegsvelő, józan dologra, friss tülekedésre, és rossz robotos a későnkelő. Mi haszna, hogy papírt már jó egy párat beírtam? Bolygott rajtuk bús kezem. A tollra dőlve, mint botra a fáradt vándor, ki havas pusztákon megyen. Mi haszna? A sok tévetek barázdán hová jutottam? És ki jött velem? Szelíd dalom lenézi a garázdán káromkodó és nyers dalú jelen. Majd egyszer, persze, máskor, szebb időkben. Tiktak, ketyeg, vén, jó költő vigasz. Majd jő a kor, amelynek visszadöbben felénk szíve. Tiktak. Igaz, igaz. Falon az inga lassú fénye villan. Aludjunk vagy 100 évet csöndben át. Ágyam mellett elkattantom a villanyt. Versek, bolondság, szép jó éjszakát. Dienes Eszter. Roszka mama monológia az elmeosztályról. Dear Mister és kedves Szűzmária Mrs. Tudom, az államokban mindenki iszik. Itt csak infúzió van, meg rácsos ágy. Kérlek, tegyetek csodát.
A kórház falain fegyveres őrszemek állnak, vigyáznak át, ne kiabáljak, de én csak mondom, mondom, a viszki jó, a pálinka büdös. Vad rácsok és hülyék közt ülök, teszem a dolgom, felmondom imám. Uram, ki vagy? New Yorkban élsz, vagy Los Angelesben? Itt állok egy koszlott lemberdzsekben, nyugatról kaptam, bálákban hozták, karitatív mosollyal adták, hordom 8 éve lassan. A viszki jó, a pálinka büdös. Kérlek, küldj egy üveg viszkit a magyar törkölytől, csak hisztit kapok, csak hisztit! Az orvosok rendesek. Ha jó vagyok, kimenő cédulát adnak a kórház körüli parkba, hol bokorterápiában részesítik egymást betegtársaim. Nekem nincsenek elvárásaim. Öreg vagyok terápiához. A dohányzóba se csókolózik velem senki. Istenkém, szeretnék hazamenni. Hát hol élsz? New Yorkban élsz, vagy Los Angelesben, kedves? Istenkém! Istenem! Isten. január 22 a himnusz születésnapja is. Ekkor kapta meg a végső formáját a himnusz, a keletkezését, fogantatását pedig egy magyar írónk, Csóri Sándor fantáziája a következőképpen képzelte el. A 22-23-as év szilveszter éjszakáján valószínű töprenghetett Kölcsey a hazafi, hogy mit hoz majd a következő év, van-e reményünk, lesz-e változás a magyar nép sorsát illetően. Olyan embernek köszönhetjük a himnusz születését, akiről nagyon szeretném felolvasni Kossuth Lajos emlékezését, Kossuth Lajos gondolatait, amit akkor fogalmazott meg, amikor Kölcsey halálhírét meghallotta. Oly szokrátészi bölcsesség, s oly roppant tudomány, oly igénytelenséggel, oly kátói karakter, annyi szerénységgel, oly meleg emberszeretet, oly minden emberi salaktól tiszta szellemiség és személyesített erény, oly gyermeki szelítséggel, ó, mikor volt, hol volt, hol volt, és mikor lesz. És valójában Kölcsey Ferenc önös érdekektől mentes, eszményi, tiszta hazafiság megtestesítője volt. Kölcseyről sem tudunk most többet beszélni, de két dolgot nem tudok kihagyni. Az egyik dolog az, hogyha a pályáját végigkísérjük, és érdemes végignézni, akkor az egyik országgyűlési naplója az 1832-36-os országgyűlésen vett részt. Az országgyűlési naplója, amelynek bizonyos részleteit nagyon szeretném oda tenni a mai parlamenti képviselők elé, hogy megtanulják azt, hogy mire vállalkoztak. A másik dolog pedig a parainézis, amelyet Vörösmarty röplapként kívánt terjeszteni, és nagyon igaza volt, hiszen a parainézis tanításait követni igen nagy szüksége lenne rá a magyar ifjúságnak, a jövő magyarságának. Rendkívül sok bajtól, rossztól, és ezt nagyon összefoglalóan mondom, kicsit talán furcsán is hangzik, óvnám meg a fiatalokat. És most akkor a himnuszról
Elmondok szintén csak néhány gondolatot, nagyon-nagyon röviden. A himnusz a vers címe, a műfaja is himnusz, amely eredetileg vallásos műfaj volt, Istent és szenteket dicsőítő költemény, aztán világi formája is lett, egyrészt olyan, hogy nagy érzelmeket fogalmaztak meg himnusz formájában, tehát valaki ez valami, ez nagy szent érzelemhez fűződő műfaj, és a nemzeti himnusz is. A nemzeti himnusz egy nemzet tagjainak az összetartozását, öntudatát jelenti valójában, alkotmányban rögzített ének, nagyon jól tudjuk, amit minden ünnepélyes alkalomkor eléneklünk. A magyar Kölcsei himnuszának alcíme is van, és nagyon pontos dátumot is írt a cím alá, mintha talán sejtette volna, hogy milyen jelentősége lesz ennek a költeményének. A mi himnuszunk ima, és ez megkülönbözteti minden más himnusztól, ima, fohász Istenhez a jobb sorsért. Ez az első és az utolsó szakasza, mint tudjuk ezt. A bal szerencse, bal sors után megbűnhődtünk már mindenért, amit rosszul cselekedtünk. Megérdemeljük már a jobb jövőt. Nagyon sokan a himnuszt pessimistának is mondják, de ha kicsit elgondolkozunk rajta, akkor a himnusznak, a pessimistának vélt részei talán sokkal inkább figyelmeztetést jelentenek. Bekövetkezhet nagyon nagy tragédia is a nemzet életében, ha a fiai nem térnek magukhoz, és nem ébrednek föl. A himnusznak a közbelső 6 szakasza magába foglalja az egész magyar történelmet, és már ez is nagyon nagy dolog, 6 versszak, és az egész magyar történelem. Történelmünknek a hőskora, a szépséges, szép korszaka, a diadalmak, a győzelmek, és benne van a bennünket ért rengeteg sorscsapás. Benne van az is, hogy hányszor támadtam fiat szép hazám kebledre, tehát a mi bűneinket sem hallgatja el, és a romantika jellegzetes képeivel mondja el mindezt, ellentétre épül a múlt, a szép, a gyönyörű, és a jelen, az pedig a szomorú, ez van a himnuszban. Na most én úgy gondolom, tehát, mint ahogy említettem is, hogy ezt inkább figyelmeztetésnek kell vennünk, a himnusz nem, én nem tartom olyan nagyon pessimistának. Szomorú képei vannak, de figyelmeztetésnek vegyük ezt. Már a 19. században is elég sok megpróbáltatásnak volt kitéve a himnuszunk, A 20. század közepén azonban az 50-es években pedig majdnem sikerült megszüntetni. Fölszólították Kodály Zoltánt egy új himnusz zenéjének a megírására, Illyés Gyulát pedig a vers szövegének a megírására, de szerencsére mind a ketten ezt megfelelően sok-sok anekdóta maradt fönn, hogy hogyan, de mind a ketten elutasították, és ez elég merész dolog volt akkor, és sok mindent elárultak a himnusszal való kapcsolatukról. A himnusz ma is időszerű, ma is már említettem is az embereknek jelentős része, vagy hát nagyjából a magyarság, csalódott, reményt vesztett, elkeseredett. Azonban nem szabad elfásultnak lennünk. Hinnünk kell, ahogyan azt Vas Albertől is látok, bíznunk kell. Ahogyan egyetlen egy hódítónak sem sikerült a magyar lelket megtörni úgy, hogy az semmivé váljon, ezt reméljük, hogy nem fog sikerülni senkinek sem. Megbűnhődtünk a vétkeinkért, és Kölcseivel együtt most is kérjük Istent, hogy minél előbb a jó kedvel, bőséggel megáldott jövendő következzen.
Ehhez azonban a fiak szent akarata is szükséges. 1844-ben Erkel Ferenc, a Nemzeti Opera megteremtője, zenésítette meg a himnuszt, és itt el kell mondanom a Nemzeti Operával kapcsolatban, hogy a Hunyadi László 1844-ben mutatták be a Nemzeti Színházban, a Bánkbánt pedig csak 1861-ben, de maga a mű az a 19. század elején született, Katona József tollából mindannyian tudjuk, és hasonló gondolatokat is vett föl. Tehát Erkel Ferenc a Nemzeti Opera megteremtője 44-ben zenésítette meg, már 44. július 2-án hallani lehetett a Nemzeti Színházban, állami ünnepen pedig 1848-ban szólaltatták meg először a Mátyás templomban. Aztán még annyit szeretnék elmondani, hogy 2006-ban Budakeszin állítottak föl egy himnuszszobrot Majszik Mária elképzelései alapján közadakozásból nemzeti zarándokhelynek szánták. Kölcsei Ferenc, Erkel Ferenc és a himnuszszobor megalkotói, tervezői, elkészítői előtt is fejet kell hajtanunk ezen a napon, január 22-én a Magyar Kultúra napján. És most következik egy kis megszerkesztett műsorunk is, ami nagyjából a himnusz gondolatmenetére épül, tehát elsősorban a történelmünk, a hazához való kapcsolatunk, néhány énekkel, népdallal kiegészítve, és sajnos egy-két nagyon fontos vers, amit én szerettem volna, hogyha benne van, az most kimarad, mert nem mindenki tudott eljönni. Kölcsei Ferenc, himnusz a magyar nép zivataros századaiból. Sződemeter, Cseke, január 22. 1823. Isten, áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Balsors, akit régen tép, hozz rá vígesztendőt, megbűnhődte már a nép, a múltat s jövendőt. Őseinket felhozzád Kárpát szent bércére, általad nyert szép hazád bendegúznak vére. S merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk Unság mezein ért kalászt lengettél, Tokaj szöllő veszein nektár csepegtettél. Zászlónk gyakran plántálád vad török sáncára, s nyögte Mátyás búsadát, Bécsnek büszke vára. Haj, de bűneink miatt gyúlt harag kebledben, s elsújtád villámidat dörgő fellegedben. Most rabló mongol nyílát zúgattad felettünk, majd töröktől rabigált vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkain Ozmán vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmiének. Hányszor támadt ten fiad szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt magzatot hanvedre. Bújt az üldözött, s felé karnyult barlangjában. Szerte nézett, s nem lelé honnyát a hazában. Bércre hág, és völgybe száll. Bús kétség mellette, vérözön lábainál.
s lángtenger fölette. Bár állott, most kőhalom, kedv s öröm röpkedtek. Halál, hörgés, síralom zajlik már helyettek. S a szabadság nem bírul a holtnak vériből, kínzó rapság könnye hull árván kőszeméből. Szánd meg, Isten, a magyart, kit vészek hányának, nyújts feléje védőkart tengerén kínjának. Balsors, akit régen tép, hozz rá végeztendőt. Megbűnhődte már a nép a múltat s jövendőt. Arany János, a tetétleni halmon. Még áll a domb, s én állok a felett. Játszik velem bűbályos képzelet. Csekély a domb, alig emelkedő. Ormán csak fű, s nem a bérc fenyvenő. Csak mintha pajkos szélfiak szeszélye egykor mulatta volna magát véle, midőn a porba játszva, mint szokott, fövényből a pusztán csibét rakott. Vagy, mintha ember hányta volna nemrég, ki gondolná, hogy százados nagy emlék, hogy éppen e halmon verette sátrát, honunk szerzője, diadalmas Árpád. Innen tekinte szét uralkodó szemekkel a vitéz honalkotó. Le a Tiszáig, melyen túl ama bereg sötétül, a tájkarama, s le Alpárnak, hol a kevés zalán földön futóvá lesz holnap talán. Ma még a zászló mind nyelére függ, ma még a harclovat békozza nyűg. Békén legelnek a halom körül, ropogva, mint láng, mely avarba dül. Egy ménes ez egész a látkörig, hol a napfénye játszva megtörik. Csúcsos süveggel a tengernyi sátrak elszorva mindenütt, s a dali bátrak, mint a köpűből méha rajtereszt, körüldongják a szellős ereszt. Itt ősi dal zeng bújdosó Csabáról, búsvígalomban a szív öble fájul. Ott kancatejnél, mely borrá megerjed, harsány mulatság nyers lármája gerjed, míg ösztörűfán egy-egy vizsga kém függ, mint árbóc fölött hajós legény. Vagy egy vezér. A hadnak pásztora vágtat, s nyomán fölkél a földpora. Megszólal egy kürt napnyugat felé. Csatára hívó, ez a lehelé. Nem, nem. Csak a szomszéd abony vagy törtelkanász a mulatá magát a kürtel, gulyát növel a tábor helye, s ők alusznak régen a honkeresők. De te virulj lábuk nyomán tetétlen, bársonyfüvet, sarjút tenyész a réten, hogy a kaszás, ha egymás sark alá, kövér rendőjön a csapás alá. Terhes kalászok habzó aranya borítsa földet, s a csinos tanya, mely ott fehérlik zöld fasörmeget, hordjon magán jóléti bélyeget. Körözze mindig színetelt majorság, hogy lássa hasznát Isten, ember, ország, és álljon a domb a múltnak jele, kímélve bánjon a vész is vele. Petőfi Sándor, magyar vagyok, részlet. Magyar vagyok. Legszebb országhazám az öt világrész nagy területén. Egy kisvilág maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén.
Van rajta bért, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze, messze nyúl. Szép vagy, ó hon! Bérc, völgy változnak gazdag öletben, téridet országos négy folyam árja szegi. Ám természettől mindez lelketlen ajándék. Nagyjá, csak fiaid szent akaratja tehet. Van egy marokföld a magyar hazában, amelyet magyar vér meg nem áztatott. Haj, de már nem látszik a nagy ősök vére. Fiaik befesték újra feketére a földet, rákenték a gyalázatot. S így hazugság itt az örök igazság is, hogy az oroszlán nem szülhet nyúl fiat. Ti dicső apák, ti bajnok oroszlánok, ha ti a halálból most föltámadnátok, és látnátok satnya maradéktokat. S ez a fajdi csekszik őse érdemével. Híres hajdanával úgy hetvenkedik. Hát majd a jövendő fog-e dicsekedni mi velünk? Vajon nem fogja emlegetni orcapirulással ekkor gyermekit? Erre semmi gondunk. Tengünk, mint az állat, megelégszünk azzal, hogy van kenyerünk. Messze elmaradtunk a világ sorától, kitöröltek a nagy nemzetek sorából. Élni nem tudunk, és halni nem merünk. Szégyen, szégyen! Egykor mi valánk a sorsnak számadó könyvében a legelső szám, s most leghátul állunk, semmit nem jelentve. Kik lábunk ölelték ekkor térdepelve, most arcul csapkodnak. Szégyen rád, hazám! S jaj nekem! Százszor jaj, hogy szülőm ellen kell kart emelnem, hogy megostorozzam őt. Gyermek a szülőjét. Engem jobban éget a seb, melyet rajta vágok, és nagy vétek, jól tudom, az így tett ég és föld előtt. S én ezek dacára sem fogok pihenni. Érezzek bár százszor több fájdalmakat, s verjen meg bár engem a nagyisten érte, addig ostorozlak nemzetem, míg végre földobok szíved, vagy szívem megszakad. Te lásd meg, ó sors, szenvedő hazámat, vérkönnyel ázva nyök felét, mert kánya, kígyó, féreg, egyre támad, és marja, rágja kebelét. A méreg ég, és ömlik mély sebére, s ő védtelen küzd egyedül. Hatalmas, ó légy gyámja, légy vezére, vagy itt az óra, s végbeszébed ül. Áldást adék, sok magzatot honodnak mellén, kiket táplál vala. S másokra vársz, hogy érte vívni fognak. Ön népe nem lesz vét fala. Szív, lélek el van vesztegetve rátok. Szent harcra nyitva várt az út, s ti vét falat körüle nem vonátok. Ő gyáva fajt szült, s érte sírba jut. De szánjad, ó sors, szenvedő hazámat. Te rendelél áldást neki, s a vadcsoport, mely rá dühödve támad, kiket nevelt, öngyermeki. Taposd el a fajt, rút szennyét nememnek, s míg hamvokon majd átok ül, a tartsd meg őt, a hűv anyát. Teremnek tán jobb fiak, s védvén állják körül. Törvényem él, hazád őrcsillagzatja szülötti bőnein leszáll. Szelícsugári többé nem nyugtatja az őszapák sírhalminál. És máshon áll a négy folyam partjára, más szózat és más keblő nép. Szebb arcot ölte föld kies határa, hogy kedvre gyúl, ki báj körébe lép.
Egyedül hallgatom tenger mormolását, tengerhabja felett futó szélzúgását. Egyedül, egyedül a bújdosók közül, nagy Törökországban. Ha csak itt nem lebeg sírjákban nyugvó Rákócinak lelke, az eget csapkodó tenger haragjában. Te vagy a legény, gyukódi pajtás, nem olyan, mint más, mint Kucuk Balázs. Teremjen hát országunkban jó borhajdomás, nem egy fillér, de két tallér, kell ide pajtás. Szegény legénynek olcsó a vére, két-három fillér egy napra bíre. Azt sem tudja elkölteni, mégis végtére. Két pogány közt egy hazáért omlik ki vére. Bort kupámba bort, embert a gátra, gyukodi pajtás, induljunk rájó. Verjük által a loboncót a más világra, úgy ad Isten békességet édes hazánkra. Csínom palkó, csínom jankó, csontos kalapírom, szép sejmes lódingom, dali pár pisztolyom. Nosza rajta jó katonák, igyunk egészséggel, menjen táncba ki, ki köztünk az ő jegyesével. Ne bánkodjék senki köztünk, menjünk az alföldre, megrontaték kezünk által a labanc ereje. Szabad nékünk, jó katonák, Tisza Duna közi, labanságnak, mert nincs se volt, ottan semmi közi. Hontalan vagyok, mert vallom, hogy a gondolat szabad, mert hazám ott van a Kárpátok alatt, és népem a magyar. Hontalan vagyok, mert hirdetem, hogy testvér minden ember, s hogy egymásra kell leljen végre egyszer mindenki, aki jót akar. Hontalan vagyok, mert hiszek jóban, igazban, szépben, minden vallásban és minden népben és Istenben, kié a diadal. Hontalan vagyok, de vallom rendületlenül, hogy ő az úcs, az élet, és maradok ezúton, míg csak élek, töretlen hittel ember és magyar. Elindultam szép hazámból, híres kis Magyarországból. Visszanéztem fél utamból, szememből a könny kicsordult. Búebédem, búvacsorám, boldogtalan, mi
letest vélettem, Subán fejem alá tettem, összetettem két kezemet, úgy kértem jó Istenemet, én Istenem adjál szállást. Négy szócskát üzenek, vésd jól kebledbe, s fiadnak hagyd örökül, ha kihunysz. A haza minden előtt. Mi dolgunk a világon? Küzdeni erőnk szerint a legnemesebbekért. Előttünk egy nemzetnek sora áll. Ha azt kivívtuk a mély süllyedésből, s a szellemharcok tiszta sugaránál olyan magasra tettük, mint lehet, mondhatjuk térvén őseink porához, köszönjük élet áldomásaidat. Ez jó mulatság, férfi munka volt. Messze jövendővel komolyan vessöszve jelenkort. Has, alkos, gyarapíts, s a haza fényre derül. A hazáért élni, szenvedni, s jót tenni. Ügye mellett önként, s bátran bajra menni. Kárt, veszélyt, rabságot érte fel sem venni, s minden áldozatra, mindenha kész lenni. Barátom, oly dolgok, melyek az embereknek dicsőség mezején oszlopot emelnek, s melyekért, bár még élsz, sokan nem kedvelnek, a jók sírodban is áldanak, tisztelnek. Baróti Szabó Dávid a Magyar Ifjúsághoz. Serkenj fel, Magyar Ifjúság, im nemzeti nyelved, egy szép nemzetnek bélyege veszni siet. Fogj tollat, kezd íráshoz, kezd szóba vegyülni Lantos Apollóval nemzeti ajkat szerint. Nincs, nem is lesz ennél tehetősebb eszköz, ezen kap minden eszesb, anglus, francia, német, olasz. S mely szép versekkel telnek sajtói naponként, mint hordják hozzád, mely ragadozva veszed, mint telik a külsők szédítő kincsivel honod, mint pusztul Árpád hajdani nyelve, neme, serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely, ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz.
Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek, és áhítattal ejtsétek a szót. A nyelv ma néktek végső menedéktek. A nyelv ma tündérvár és katakomba. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. E drága nyelvet porrá ne törjétek. Ne nyúljon hozzá avatatlanul senki. Ne szaggassátok szirmait a rózsafának, mely hóban virul. Úgy beszéljen ki magyarul, mintha imádkozna, mintha aranyat, tömjént, mirhát hozna. És aki költő, az legyen király, és pap, és proféta, és soha más. Nem illik daróc főpapi talárhoz, s királyi nyelvhez koltus dadogás. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Vigyázzatok, a nyelv ma szent kehely. Ki borát issza, élet borát issza. Előre néz, s csak néha-néha vissza, s a kelyhet többé nem engedi el. Ébreszt fel alvó nemzeti lelkedet. Ordítson orkán, jöjjön ezer veszély, nem félek. A kürt harsogását, a nyihogó paripák szökését bátran vigyázom. Nem sokaság, hanem lélek, szabad nép tesz csuda dolgokat. Ez tette Rómát földurává, ez Maratont s Budavárt híressé. Állt egy szobor magas hegy tetején. Olyan magas volt a hegy, hogy neki a fellegek szolgáltak övgyanánt, s vállán pihent meg nyári délben a nap. E hegytetőn állott az értszobor, egy méltóságos óriás alak, egyik kezében háborúi kard, másik kezében győzedelmi zászló. Miképp jutott e hegyre e szobor? A földről vitték őt oda? Vagy az égből esett le? Így szentebb, de úgy magasztosabb, ha emberkéz emelte. Az ég s a föld közös munkája volt. Isten segített, ember fáradott. Sok száz esztendő múlt el, mi alatt sok millióm kéz bevégezi a munkát. De végre meglett. Fönn állt a szobor. Európa látta, s nézte, s mindenik térd meghajolt. Lenyomta őket a féltisztelet, félrettegés előtte. Áll még a hegy, de orma bús, rideg. Hol a szobor, mely koronája volt? Tám megirigyelé a föld tőle díszt az ég, s magához fölragadta? Ó, nem! Földindulás jött, mely lerombolá, megingatá alapján őte vész, a magasból a mélybe dőlt alá, s alant a völgyben elnyeli a posvány. Hazám, hazám, te szent dicső szobor, e posványban kellett fetrengened, ott henterektél 300-ig a sárrá rothadt zöld hullámok alján, s fejed, mint egykor koszorú gyanánt öveztek fönn a szomszéd csillagok, az ingoványnak undok férgei borították el ronda testeikkel. Ó, én hazám! Ó, én szegény hazám! Minek nevezzem azt az érzeményt, mely mint egy sötét felhőszakadás omlik szívemből múltad emlékére? De félre bú, de félre gyász, el, el! Nincs a mocsárban már a szent szobor. Fertő ágyából kiemeltük őt, kihoztuk őt a tiszta levegőre. Ó, gyertek, gyertek, mossuk tagjait, legyen, mint volt olyan szeplőtelen. Jöjjön, segítsen mosni mindenik, az asszony könnyel és a férfi vérrel. Ha régi fényében ragyogni fog, akkor menjünk pihenni, társaim. Nem,
akkor sem még nem. Még azon kívül új kötelesség fáradalma vár ránk. Föl kell emelnünk a szobrot megint a hegyre, melyen egykor tündökölt, amelyről olyan méltóságosan nézett alá a bámuló világra. Föl nemzetemnek apraja nagyja, szégyen reá kilomhán vesztegel, dicsőség arra, aki dolgozik. Válasszatok most, szégyen vagy dicsőség. Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Csillagszórók az éjszakák, Szent János bogarak a kertben. Emlékek elmúlt nyarakon, Florence nyarán, s összekeverten. Búcsúztató őszi lidónak emlékei, a hajnali párás, díszkócos tánci termen. Történt szépek. Éltek és voltak, kik meg nem hallhatnak soha. Őrzött elevenek és holtak. Szívek távoli mosolya reátok néz, aggódva, árván. Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Az élet él és élni akar. Nem azért adott annyi szépet, hogy átvádoljanak most rajta véres s ostoba feneségek. Oly szomorú embernek lenni. S szörnyűek az állat hős igék, s a csillagszóró éjszakák ma sem engedik felettetni az ember szép beszőtt hitét. S akik még vagytok, őrzőn, árván, őrzők, vigyázzatok a strázsán! Vörös Marti Mihály, Szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar. Bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol, s eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáit vére folyt. Ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatolt. Itt küzdenek honért a hős Árpádnak hadai, itt törtek össze Rabigát Hunyadnak karjai. Szabadság! Itten hordozzák véres zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazán. S népek hazája, nagy világ, hozzád bátran kiált. Egy ezredévnyi szenvedés kér éltet, vagy halált. Az nem lehet, hogy ennyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi hű kebel hiába szakad meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erős, oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átok súly alatt. Még jönni fog, még jönni kell egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, ha nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember millióinak szemében gyászkönny ül. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar, ez éltetőd, s ha elbukál, hantyával ezt akar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Arany János rendületlenül részlet.
hallottad a szót rendületlenül, midőn fölzengi milliárd ajak, s a millió szív egy dalon hevül egy lángviharba összecsapzanak? Ó, értsd is a szót, és könnyelmű szájon, merő szokássá szent imád ne váljon. És ezzel az előre megtervezett, szerkesztett műsorunk véget ért, és most megkérdezem, hogy a meghívó alapján van-e valaki, aki hozott esetleg valamilyen elmondani, felolvasni valót, vagy tárgyi dolgot a Kultúra Napjával kapcsolatban? Mert most átalakulunk, majd szabad beszélgetést fogunk folytatni, ha ráérnek, vagy aki ráér. És egyúttal szeretném fölhívni a figyelmet, hogy akinek szintén még van ideje, nézze meg ezt a kis kiállítást, amit Molnár Erzsikének köszönhetünk, ő csinálta, és gondolom, hogy fog is majd róla beszélni, akit érdekel, az nézze meg. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek meghallgatni bennünket, és minden jót kívánok mindenkinek.